Ebben a tanban mindenki hisz. Azt hiszem mindenki tudja, hogy Amerikában egy alapelv, vagy hagyomány, hogy soha nem beszélünk vallásról és politikáról. Amikor két amerikai leül beszélgetni, akkor két téma biztosan előkerül. Ez pedig a vallás és a politika. A vallásnál pedig előbb-utóbb, és inkább előbb, előkerül valamilyen eleme az eleve elrendelés, predesztináció tanának. Ez az egyik téma, ami zavarba ejt minket. Ugyanakkor izgat minket. Összezavarodunk, amikor szembe kerülünk az eleve elrendeléssel. Van, mikor emiatt ásunk mélyebbre a teológiában. Ez csak az egyik olyan téma, ami érdekes, és beszélgetésekre, meg persze viszályokra ad alkalmat. Ahogy nézem a keresztény teológia történetét, látjuk, hogy minden nagy keresztény tanító, minden teológus valamikor szembe kellett nézzen az eleve elrendelés kérdésével. És a predesztinációról nagyon változatos értelmezések vannak. Mindegyik teológusnál, akit megnéztem, egy közös dolgot találtam. Abban mindegyet értenek, hogy ezzel a tannal nagyon körültekintően kell bánni. Ez egy veszélyes téma. Minél többet tanulmányozzuk, több kérdésünk támad, mint amennyit megválaszoltunk. Meggyőződésem, hogy a kereszténységen belüli összes tanítás közül, amivel küzdünk, nincs másik, amelyik ennyire ki lenne facsorva, félreértve és összezavarva, mint a predesztináció. Tehát józan óvatossággal közelítjük meg a témát. Hozzáteszem, a teológusok óvatossága mellé, hogy ez az a tan, amelyik egy extra mennyiségű könyörületet, emberszeretetet igényel, ahogy bánunk vele. És türelmesnek kell lennünk egymással és az eltérő véleményekkel. Mert sok minden forog kockán. Elszabadulhatnak az indulatok, amikor a predesztinációról beszélünk. És óvatosnak kell lenni, hogy a Szent Szellem gyümölcseiről tegyünk bizonyságot egymás közt. Úgy mondom ezt, hogy tudom, ez nem fog működni, mert ahogy beleásunk a tanba, ki tudja, mi fog történni. Bevezetésként hadd mondjam el, hogy 6 alkalommal fogunk erről beszélni. És lehet ez rettentő sok időnek tűnik egy témára, de 6 lecke, fél óra mindegyik, másra nem alkalmas, mint épp csak megkarcolni a tetejét ennek. Annyi kérdés merül föl, amikor elkezdett tanulmányozni a predesztinációt. Magam azt hiszem, évekig tartó mély tanulmányozást követel ez meg, mielőtt abba bízhatnánk, hogy a mélyére jutunk. Tehát ez a predesztináció tanának a bevezetője most. Úgy mondtam, mintha egy tan lenne a predesztináció tana. Vagy mintha lenne egy gyakorlati tan a predesztinációról. Vannak, akik a predesztinációról úgy beszélnek, azt mondják neked, beszélgetések keresztények közt, hogy hiszel a predesztinációban? És van, aki úgy felel, igen, hiszek benne. Míg mások azt mondják, nem hiszem. Mintha mindenki tudná, miről van szó. Amikor a predesztináció tanáról beszélünk. Lehet, hogy néhányatok meg lesz lepve. De minden gyülekezet, amit ismerek, minden felekezet készített, kialakított valamilyen tant a predesztinációval kapcsolatban.
A római katolikusoknak megvan ez, az evangélikusoknak, a presbiteriánusoknak, a metodistáknak, stb. Tehát tudnunk kell, hogy nagyon-nagyon sok tan van a predesztinációról. Tehát olyan nem létezik, hogy a predesztináció tana. Persze valószínű, hogy amikor az előkerül, az emberek a kérdést leegyszerűsítik, a predesztináció a kálvinista, református tanítása az eleve elrendelésről. Mert a kultúrával a predesztináció és John Calvin szinonimává vált. Mintha ő lett volna az egyház történelem során az első, aki erről beszélt. Fogjuk látni, hogy nem erről van szó. Amire hangsúlyt fektetünk most, hogy lássuk és megkíséreljük felismerni a predesztinációról szóló tanítást a Bibliában. Amiatt van a gyülekezeteknek és a felekezeteknek tanítása a predesztinációról, mert a Biblia beszél az eleve elrendelésről. És minden olyan keresztény, aki a Bibliát komolyan veszi, oda jut, hogy komolyan kell vegye ezt a tant. Mert ez egy elképzelés és egy szó, ami benne van az Új Szövetségben. Vegyünk néhány részt a Bibliából, csak hogy felelevenítsük és bevezessük. A predesztinációról való gondolatokat. Efézus 1:1-5-ben. Pál a bevezető üdvözlésében ezt írja. Áldott az Isten, a mi Urunk Jézus Krisztus Atya, aki megáldott minket mennyei világának minden lelki áldásával Krisztusban, mert ő benne kiválasztott minket, már a világ teremtése előtt, hogy szentek és fethetetlenek legyünk ő előtte. Szeretetben eleve elrendelte, hogy fiává fogad minket, Jézus Krisztus által, akarata és tetszése szerint. És ha tovább megyünk Efézusban, akkor Efézus 1:11-ben ő benne lettünk örököseivé is, mivel eleve elrendeltettünk erre annak kijelentett végzése szerint, aki minden saját akarata és elhatározása szerint cselekszik. Persze nem ez az egyetlen rész a Bibliában, ami az eleve elrendeléssel foglalkozik. Azért olvastam fel, hogy lássuk, az eleve elrendelés kifejezés, az egy bibliai kifejezés. És mert ez egy bibliai kifejezés, így mindazok, akik buzgó tanulmányozói az igének, megpróbálják megérteni, mit ért a Biblia az isteni eleve elrendelés, predesztináció alatt. Mielőtt ezt közelről megvizsgálnánk, hadd tegyek egy történelmi áttekintést. Sokféle eltérő teológia és felekezet van a kereszténység történetében. Ezt tudjuk. Meg vagyok azonban győződve arról, hogy igazából 3 eredeti, alapvető teológia létezik történetileg. A teológusok ezekbe a kategóriákba sorolják őket. Az első a pelagianizmus. A második a szemipeliganizmus. A harmadik az augustinizmus. Ez a 3-féle teológiai megjelölése és elkülönése a teológia alapvető típusainak. A 4. században gyökerezik, amikor az egyházban egy hatalmas harc volt. Néhány nagyon komoly teológiai kérdés vonatkozásában. Szent Ágoston tartják az első évezred legnagyobb teológusának.
De van, aki szerint az egész kereszténységben ő a legnagyobb. Ebben az időszakban ő védelmezte meg a hitet. Pelágius volt a fő ellenfele számos vitában, aki egy szerzetest volt, kortársa Ágostonnak. Az egyik kritikus kérdés, amiben vitáztak, hogy mennyire fontos vagy szükséges Isten kegyelme az ember megváltásához, az üdvösséghez. Pelágius szerint Isten kegyelme segít az emberi lényeknek a megtérésben, de legkevésbé sem elengedhetetlen. Az alapvető előfeltételezése neki az volt, hogy az embernek az ő természeti állapotában, saját magában megvan az a képessége, hogy Isten parancsolatait olyan szinten megtartsa, hogy üdvösségre juthasson mindenféle isteni kegyelem segítsége nélkül. Ágoston szerint a bukott emberi természet abszolút Isten kegyelmén függ, ami elengedhetetlen a bűnös megtéréséhez. Valójában a pelagianizmus nem más, mint a tiszta humanizmus egy korai formája. A pelagianizmus nem csupán egy eltérő gondolat a kereszténységen belül, hanem valami olyasmi, ami a kereszténységet helyettesítő gondolat, ami a kereszténység elnevezést sem érdemli meg. Na most, amikor azt mondom, hogy 3 alapvető irány vagy gondolat vonul át az egyház történetén, ezzel a felosztással egyetértek. Ezt nem is én találtam ki. Az a 3 nagy irányzat, aminek hatása volt az egyház történelem során. Én a pelagianizmusra úgy tekintek, mint a liberalizmus atyjára. A szocializmus a 16. században jött, a liberalizmus pedig a 19. században. Én a pelagianizmust nem számítom kereszténységnek. Alapjaiban kereszténység ellenes. Egy keresztény gondolkodó számára ez nem opció. A kereszténységben végigvonul a vita a szemipelagianizmus és az augustinizmus közt. Az egyház történelemben a 16. században ez úgy jelent meg, mint a remonstránsok. Aztán kávinisták, metodisták. Ez a vita viszont már a kereszténységen belül, hitvilágán belül zajlik. Az érvek a szemipelagianizmusban és az augustinizmusban. A szemipelagianusok azt mondják, Isten kegyelme nélkül az ember nem juthat üdvösségre. De van valami, amit az embernek meg kell tennie. Még a bukott állapotában is bele kell egyezzen, együtt kell működjön. Isten kegyelmével, mielőtt Isten megmenteni. Isten kegyelmén kívül nincs üdvösség, mondják. De az végső soron az emberen múlik, hogy Isten kegyelmével együtt működik. Vagy elutasítja Isten kegyelmét, és ezen múlik az, hogy megtérte vagy sem. Az augustinizmus azzal érvel, hogy az ember annyira végletesen elbukott, hogy teljesen függ Isten kegyelmén. Még az evangéliumra adott legelső válasza is kegyelemből van. A legelső közreműködés és hozzájárulás a Krisztus evangéliumához az első ponttól kezdve kegyelemből van. Most láthatjátok a kiindulását az egésznek, hogy a vita gyökere abban van, hogy van-e képessége az embernek a bukott állapotában válaszolni az evangéliumra, vagy nincs. És azt mondanám, hogy amikor az eleve elrendelésről való beszélgetésbe kezdünk, a színfalak mögött valójában ez az alapvető nézeteltérés van, amit ide felírtam. A szemipelagianizmus és az augustinizmus közötti vita. És figyelmeztetnem is kell titeket, mielőtt elkezdjük, hogy én az augustinizmus nézőpontja felől vagyok meggyőződve az eleve elrendelés vonatkozásában. És ezt a nézőpontot fogom nektek kifejteni ezeken az órákon. Megpróbálom majd elmagyarázni, tisztázni a félreértéseket, kétségeket. És megpróbálok olyan felvetésekre válaszolni, amiket a szemipelagianus testvérek hoznak majd elő.
Megpróbálok majd meggyőzni, rábeszélni arra, hogy az augustinizmus az, ami a páli nézőpont. Ezért ezt felel meg a Bibliának, és emiatt ez az igaz. Persze nem mindenki hiszi ezt, és nem értünk ebben egyet. Azt gondolom, a kiindulásnál őszintének kell lennünk, és felismernünk azt, hogy vannak olyan nagyon fontos keresztény vezetők, akiknek hatalmas és jó hatásuk volt Isten királyságában. És nem ezt az álláspontot képviselték, amit én most ki fogok nektek fejteni ezen az előadássorozaton. Felrajzolok nektek egy eredménykijelzőt. Próbálok rendes és megértő, meg ilyenek lenni. A bal oldalra azokat a teológusokat fogom írni, akik szerintem az augustini nézőpontot követik. És el fogom mondani, kik azok, akik szerintem a másik oldalhoz tartoznak. Tehát, akik az augustinizmushoz tartoznak. Figyelj, még nem is definiáltuk, ez micsoda tulajdonképpen. Tehát, akik Ágostont követték az eleve elrendelés tanával. És ez lehet, hogy meg fog lepni és kihívó is lesz. Ágoston, aki hitte azt, amit tanított. Legjobb tanítványa neki, különösen ebben a kérdésben, Akinói Szent Tamás. Francis Schaeffer, szinte hallom, ahogy lekiabál a mennyből. Bizonyosan nem értene ezzel egyet, hogy ide számítom. De Akinói Szent Tamás volt az, aki Ágoston tanításával szemben az egyház történelemben a legkevesebb kétséget fejezte ki. És Akinói Szent Tamás a római katolikus egyházban az egyik legnagyobb teológusnak számít. És egész napjainkig a római katolikus teológia nem fogadta el Ágoston nézőpontját. Ezért a protestánsok feltételezik, hogy Akinói Szent Tamás sem. Utána nézhetsz, ezt nyitva hagyom a vitára. A következő emberrel kapcsolatban nincs vita. Augustinianus. A 16. században a reformációban ő hangsúlyozta a predesztinációt legjobban. Ki volt ő? Nem Calvin volt. Calvin az ő társa volt. Aki a leginkább hajtatatlan volt, megingathatatlanul képviselte Ágoston álláspontját, ő Martin Luther volt. Ez is meglepő, mert manapság a luteránusok szemben állnak a presbiteriánusokkal ebben a tanban. Mert Luther halála után az egyház történelem egy kanyart lett. Mert a luteránusok Philip Melanchthon vezetése alatt más irányba fordultak, és nem követték Luthert az eleve elrendeléssel kapcsolatos tanításában. Nyugodtan mondhatjuk, hogy Luther többet írt az eleve elrendelésről, mint amennyiről Calvin valaha is álmodott. Mindent, amit Calvin mondott a predesztinációról, azt Luther már előtte tanította, erőteljesebben Calvinnál. És akkor jön Calvin, Luther fiatalabb társa. És Jonathan Edwardsot adom ehhez az oszlophoz. Nos, emlékezz, őszinték, tisztességesek és nyíltak leszünk. Ha megkérdeznéd tőlem, Ersi, mit gondolsz? Ki az 5 valaha létezett legnagyobb teológus? Nem lenne semmi gondom, hogy elmondjam, ki volt a valaha élt legnagyobb 5 teológus. Ágoston, Akinói Szent Tamás, Luther, Calvin és Edwards. És azt mondom, mérföldekkel megelőzik az őket követő 5-öt bárki is az. Nos, lehet, hogy az elfogultság, de nyugodtan mondhatjuk, ha megkérdeznénk akárhány száz teológust,
akármilyen különböző felekezetből, ki volt a valaha élt 10 legnagyobb teológus. Legalább 95 a 100-ból ezt az 5-öt megemlítené a 10 között. Úgy értem, ők a keresztény hit elismerten legnagyobb teológusai, titánjai. És ha ők mind egyetértettek abban, hogy magukévá teszik az augustiniánuszi nézőpontot a predesztinációról, ez azt jelenti, hogy Augustinus véleménye az eleve elrendelésről helyes? Egyáltalán nem. Mert ez az 5 ember ebben a témában egyetértett, de rengeteg más kérdésben nem. Semmi garancia, hogy az ő véleményük egyenként vagy összegyűjtve is az igaz válasz. Nem fogadjuk azt el, hogy az emberi hagyományok tévedhetetlenek, sem ezeknek az embereknek a tévedhetetlenségét egyenként és együttesen. De azt mondom, ha ezek 5-en valamiben egyetértenek, akkor erre odafigyelek. És azért foglalkozom ezzel, mert sokszor a predesztinációról vallott református nézőpontot könnyedén elhesegetik, mint az egyház történelem egy sajátságos kávinista elhajlását. És ez már csak történelmileg sem igaz. Nos, vegyük a másik oldalt, akik a szemipelegánisták. Pelagius, there is Erasmus, there was Finney, there was Wesley, and there was Arminius. Which are some important names in Fontos nevek az egyház történelemben. És már hallom egy szemipelegániust, hogyan kiabál, ez nem tisztességes, ezt az 5-öt azzal az 5-tel szembeállítani. Szóval szívesen ideírok valakit, ha tudtok mondani nagy teológust. Vedd figyelembe, hogy az úgynevezett evangéliumi keresztények túlnyomó többsége manapság ezen az oldalon van. A mai kereszténységben ez a kisebbségi vélemény. Ami nekem ezen az oldalon feltűnik, az az, ezen az oldalon nem találsz óriásokat a bibliai tudomány köréből. Az óriásokat nem itt találod, hanem itt. Nos, nézzük meg a mai kereszténységet. Nos, a mai kereszténységben, aki az augustinizmust vallja, nem rabolom az időt, hogy felírjam, Francis Schaeffer, Gordon Clark, Cornelius Venti, meg a presbiteriánusok, teológusok. De anglikánok és episzkopálisok is vannak, mint J.I. Packer, és Roger Nicol baptista persze. A másik oldalon, akik nem ezt vallják, Clark Pinnock, John Warwick Montgomery, Norman Geisler, a Dallasi Teológiai Szemináriumról, ők eléggé falsúlyos vezetők a kortárs evangéliumi közösségben. Billy Graham, bár nem teológus, de fontos keresztény vezető, aki szemipelegános. A felesége meg a másik oszlopban lenne. Azt szeretném megmutatni, hogy a keresztények megosztottak, és szeretném, hogy erre a szükséges figyelemmel legyünk. Ha te szemben állsz az augustiniánus nézőponttal a predesztinációval kapcsolatban, akkor annak a nézőpontnak a fényében, amit ezek az egyházi tanítók magukévá tettek, azt hiszem komolyan át kell ezt nézzük, mielőtt tovább lépnénk. Azt hiszem megkövetelik azt a tiszteletet, hogy odafigyeljünk arra, amit megpróbáltak erről az egyháznak tanítani. Na, foglalkozzunk pár percig néhány alapvető fogalommal. Predesztináció szó.
Van egy szótöve és egy előtagja. A pre jelentése megelőzően, előtte. A desztináció szó jelentése pedig az angolban ismert, latin eredetű. Ide jöttél ma, mert ez volt a célállomásod, úti célod. Ez volt a hely, ahová igyekeztél. A helyet foglalsz az utazáshoz, megkérdik, hova mész, mi az úti célod, hol végzel. Amikor a predesztináció tanáról beszélünk, nem azokról a kérdésekről beszélünk, hogy Isten elrendelte-e, hogy egy autóbaleset megtörténjen, vagy hogy Isten eleve elrendelte, hogy melyik széken ülsz éppen most. A predesztináció tana a végső célállomásunkkal, a végső érkezés helyével foglalkozik. Számunkra, embereknek csak két érkezés helye van megnyitva, a menny vagy a pokol. Az üdvösség állapota, vagy a kárhozat állapota. A predesztináció tana nem azokkal a napi kérdésekkel foglalkozik, hogy ha most lejtem ezt a krétát a földre, akkor az eleve el volt rendelve. Az isteni gondviselés témakörébe tartozik. És persze ezek a kérdések jogos kérdések, hogy Isten szuverén akarata mennyire avatkozik be a mindennapi életünkbe. De a predesztináció tana az üdvösség kérdésével foglalkozik. A predesztináció tana valami olyannal foglalkozik, ami azelőtt van, mielőtt megérkeznénk a végső célállomásunkra. A predesztináció azzal van kapcsolatban, hogy Isten miként avatkozik bele az életünk végső eredményébe, kimenetelébe. Lehet, hogy ez furcsának tűnik nektek, de mind az augustiniánusok, mind a szamipeliánusok egyetértenek abban, hogy az eleve elrendelést, predesztináció, az valami olyan, amit Isten megtesz. A predesztináció Isten kiválasztásához kapcsolódik. Az üdvösséggel kapcsolatban. Isten kiválasztása az emberek üdvösségével kapcsolatosan. És az is lehet, hogy meglepő, de mindkét oldal egyetért abban, hogy Isten megteszi ezt a kiválasztást, ami a végső érkezési helyünkre. Még azelőtt, mielőtt megszületnénk. Valójában a világ alapítása előtt, ahogyan olvastuk Efézusban, hogy Isten kiválasztott bizonyos embereket. Még a világ alapítása előtt. Lehet meglepődtél. John Wesley ezt hitte, Philip Melanchthon ebbe hitt, őt nem is írtam fel, oda pedig ott a helye. Nos, ahol a megosztottság van, az ez a kritikus elágazás. Milyen alapon választotta Isten, hogy téged megment, még a világ teremtése előtt? Miért döntött így? Az, hogy arra választ ki téged, hogy megmentsen, az ő előre tudásán alapul. Amit lát az időben előre, hogy te meg fogsz tenni. És látja az időben például, hogy te elfogadóan válaszolsz az evangéliumra. És Krisztust választod, amikor megnyílik a lehetőség neked. És tudván, hogy Krisztust fogod majd választani, Isten kiválasztott téged arra, hogy megmenekülj. Tehát az ő választása az előre tudásán alapul, ahogyan te dönteni fogsz. Tiszta? Tehát már Isten választott ki az üdvösségre, de amiatt, mert valami, amit előre lát az életedben. Az augustiniánus álláspont az ellenkezőjét mondja. Annak, hogy Isten mit lát előre az életedben, semmi köze ahhoz, hogy téged választott.
Az ő választása egyedül a saját jó tetszésén múlik. Semmi köze ahhoz, hogy te mit teszel, vagy tennél a jövőben. Ez a kulcspontja a kérdésnek. Tehát az isteni választás az azon alapul-e, amit te teszel, vagy nem teszel, amikor az evangélium hirdetésével találkozol. Vannak más dolgok, amiben egyetértünk, mielőtt eljutnánk a kritikus ponthoz. Az első, amiben minden keresztény egyetért, hogy az az Isten, akit imádunk, egy szuverén Isten. Az, hogy ez a szuverenitás hogyan mutatkozik meg az üdvösség kérdésében, ez az, ahol nem értünk egyet. Tehát a következő órán Isten szuverenitásáról fogunk tanulni.